állam, ahol minden még nagyobb, ahol a hatalmas rencsek végtelenségbe nyúló kerítései találkoznak a modern városok fényeivel. Mi most bejárjuk Amarillo poros útjait, Austin zenével lüktető utcáit, Fort Worth cowboy hangulatát, Dallas felhőkarcolóit, Houston kézműves sörfőzdéjét és a legendás NASA központját. És persze San Antoniót, ahol a történelem és a mexikói hangulat összefonódik. Ez a mi texasi utunk. Itt láthatjátok mögöttem, hogy mit is keresünk itt a rancs közepén. Az ikonikus helyszínére érkeztünk a 66-os útnak. Ez amúgy egy olyan fajta tipikus megálló az autózás szerelmeseinek. 10 darab Cadillacet láttok ott a háttérben, amire lehet különböző sprayfestést csinálni, matricát ragasztani, és az amerikaiaknak ez egy ilyen ikonikus szimbólum lett itt, illetve a turistáknak, akik erre járnak, kifejezhetik a véleményüket a kultúráról és a fogyasztói társadalomról. És ezek a Cadillacek az 1970-es évektől állnak itt, 3 San Franciscóból jött művész tette ide le a préri közepére, mert föl akarták dobni ezt a tájat, és egy milliárdos támogatta ezt az ötletet, ő vásárolta meg ezeket az autókat, és utána beállították őket ide, hogy meg lehessen nézni. Mi oda beljebb most nem fogunk menni, mert borzasztó nagy a sár, csak a nagyon elvetemültek mennek be. Mondták is nekünk, hogy inkább ne próbáljuk meg, mert nem éri meg olyan közel menni. Itt verték le a sarat a cipőjükről, az egyiknek még be is ragadt a sárba, úgyhogy most inkább ezt nem vállaljuk be, viszont megmutatjuk azért közelebbről, amennyire csak lehet. Borzasztó nagy a szél, itt a préri közepén, meg tényleg semmitől nem vagyunk védve. Itt ezen a kis ajtón kellett bejönni, ez is össze van graffitizve, ahogy itt minden. Nézzétek meg, itt az egész utat, végig tele van firkálva. Bothered by dreams, ain't feeling alright. You give me comfort, say just give it some time. By the end of our talk, I'm feeling just fine. You and I will always know where we belong. This ain't no ordinary love we got going on. I'll pick you up in my 59. A következő látnivaló, ami érdekessé teszi ezt a nem olyan felkapott texasi várost, az a 66-os út, hogy keresztül megy ezen a városon. Ugye azt a videónkat, hogy ha nem láttátok még, akkor nézzétek meg. Amikor beszélünk a 66-os útról, ugye ez az az út, ami Chicagót és Los Angeles-t összeköti. Nézzétek meg, hogy mi van itt. Hát igazából semmi nincs itt, ami ugye az egész utunk során. Ilyen elhagyott épületek, ez például egy étterem volt, és itt előtte van 2 amerikai roncsautó. Igen, nem egy felfesdítő látvány, de ez is hozzátartozik a valósághoz, hogy javarészt ilyen épületekkel is lehet találkozni. És ott mögöttem, az egy ilyen lakóparkszerű, ilyen helyeken is laknak itt emberek, vagyis a legtöbb ember ilyen helyeken lakik, nem olyan jó körülmények között. És ez itt a felkapottabb rész, hogyha egy kicsit beljebb jövünk, itt vannak üzletek, van étterem és szuvenyírüzlet. De most vasárnap van, és így az egész ki van halva, a legtöbb hely, a legtöbb üzlet az zárva van, viszont talán ezek az éttermek még nyitva vannak. Ilyen és ehhez hasonló texasi éttermek vannak a városban, meg így az egész államban, de ebben a városban nem itt található meg ezen a 66-os úton a leghíresebb étterem, hanem megmutatom nem sokára, hogy hol. Wasn't like we didn't work hard enough. I'm trying to hold on to all the things that we did right. Na hát jöttünk idefele,
És láttátok azt a hosszú vasúti szerelvényt? Annyira hosszú, hogy gyalog már nem is lehet rajta végigmenni, illetve mellette, hogy leellenőrizzék, hogy rendesen össze van-e kapcsolva, nem csöpög-e mondjuk a hidraulika folyadék a fékcsőből, vagy egyáltalán minden rendben van-e azzal a tehervagonnal, hanem mellette van egy ilyen kis út kialakítva, és akkor mennek a kis pick-uppal, és ellenőrzik vagonról vagonra menve. Nézzétek csak, itt van egy hatalmas nagy Ford pick-up, egy ilyen truck, és amúgy a mi 5-ös BMW-nk se kicsi, ezt tudjátok, hogy mekkora, de az hatalmas. Amúgy nem csak az egy ilyen nagy autó van, itt van egy másik, ha erre fordulunk, akkor erre, amerre a szem ellát, mindenhol trákkok vannak, mert itt Amerikában a vidéken ilyennel járnak, ugye ezt nem csak közlekedésre használják, hanem dolgoznak is vele, egyszerűen csak ráteszik a platóra, amire szükségük van, kicsit magasabb is, nagyobb is, biztonságosabb és 4 kerék meghajtású. Na, ide értünk ehhez a The Big Texan amerikai texasi steakhouse-hoz. Itt lehet ezt a 72-es steaket kapni, az körülbelül ilyen 2 kg plusz köret, és azt kell 1 órán belül elfogyasztani. Emlékeztek még arra a sorozatra, a Falcs fel Amerikát sorozatra, ahol Adam Richmond is felfarta az országon belüli különleges helyeket, ő is evett itt. Itt a környékben ez egy nagyon felkapott hely, mindenhol úgy hirdetik, hogy teljesítsd ezt a kihívást, 1 óra alatt meg kell lenned a 2 kilós steaket, és a mellé kihozott köretet is, de csak és kizárólag te ehetsz belőle, nem ehettek ketten, mint például most mi, csak én ehetek, a Merci nem ehet, nem ehetjük együtt, csak ő vagy én, viszont mi nem vagyunk ennyire éhesek, úgyhogy ezt a kihívást most át fogjuk ugrani. Ez a kihívás amúgy $72 kerül, hogyha megnyered, akkor ingyen volt a kaja, viszont hogyha hagysz egy falatot is, akkor ki kell, hogy fizessed. Itt a steakhouse mellett pedig egy ilyen tök jó hangulatú, aranyos kis hotel működik. Gyertek, nézzünk be! Bejöttünk ide, és itt van szuvenírbolt is, körül lehet nézni. Nézzük meg, hogy miket lehet kapni. Én ilyenkor teljesen el vagyok kábulva, meg ámulva. Én ilyenkor mindent meg akarok venni, aztán utána meg kimegyünk üres kézzel. Igazából most, amit itt keresünk Texasban, egy igazi texasi kalap. Remélem, hogy fogunk találni. Nézzétek, a bölény már visel egyet. Azt hiszem, hogy megtaláltuk a kalapokat. Na, milyen texasi lennék? Mindegyik körülbelül olyan, legalábbis ami nem szalma, az ilyen $70 környékén van. A szalma az 46. Nézzétek meg ezeket a kézműves táskákat, szarvas marha bőrből készítették őket. És ugye mi is egy texasinak a mindene? Az olaj és az állattartás. Oda néz, milyen kígyó van ott, azt a mindenit, és mekkora. Ez szerintem csörgő kígyó lehet. És itt van csörgő kígyó. Ilyen hatalmas, nézzétek meg. Vannak itt ilyen kézzel készült kerámiák is. Ezek is nagyon jól néznek ki. Nézzétek, vannak itt jó kis ilyen texasi meg amerikai jövök. Ilyen mindenféle díszítéssel. Ez például $32. És ez legalább rendes bőrből van, nem ilyen nem ilyen műből készült valami. Nézzétek meg ezt. Ez nem csak hogy bőrből van, hanem még szőr is van rajta. És ez 75-be kerül. Itt van ez a dökhús. 2 kiló színhúsika. És a körettel kell elfogyasztanom. Így be lehet ide jönni ebbe az épületbe. Nem csak egy étterem, hanem szuvenírbolt, bár, gyerekek játszhatnak, lehet célba lövöldöst játszani, meg mindenféle ilyen dolgot. Isten, mekkora szarvas van itt. Hello! És ott mellette meg egy bölényfej. Ezért itt vagyunk a medve barátommal. És ott mellette pedig egy szarvas, egy nagy bikafej, egy bölényfej. Azért nem örülnék neki, hogyha az erdőbe találkoznék vele.
Marha nagy élmény volt ide eljönni, még úgy is, hogy nem ettünk semmit, még sose láttunk ilyet, és szerettük volna így nektek is megmutatni, hogy milyen ez, mert rengetegszer hallottunk róla, láttuk filmekbe, láttuk azt a sorozatot, de még így élőben sose tapasztaltuk, most viszont végre sikerült. Később majd mi is el fogunk menni egy ilyen texasi helyre, csak nem most nem is voltunk éhesek, meg nem is tudnánk megenni ekkora nagy dökhúst. Amúgy a városról annyit, hogy ide külön nem éri meg szerintem eljönni, annyira azért nem szép, nincs olyan nagy látnivaló, viszont hogyha a környéken jártok esetleg, akkor érdemes megnézni ezeket a helyszíneket. Mi is csak egy köztes célnak iktattuk be, mivel a következő állomásunkhoz nem jutottunk volna tegnap el, annyira messzire van, ma viszont el fogunk jutni. Na és most már elmondom nektek, hogy hova is megyünk, hát Dallasba fogunk most menni, és szeretném azt is megmutatni, hogy tényleg itt valójában milyen az igazi vidéki Amerika, ez az, amit itt láttok most. Itt vagyunk Memphisbe, ugye a Texasbeli Memphisbe, a forgószelek városában, és itt vannak sorba az üzletek, egyik sincs már nyitva, mindegyik be van már zárva. Biztosan megéltek már szebbkort is, de ez itt a valóság, hogy egy ilyen kis városba, mint ez a Memphis, nincs semmi. Arrafele is üzletek, de szinte az összes zárva van, és itt mögöttem, ezt éppen felújítják, nem tudom, hogy ez micsoda, meg mi történik itt, ez a városháza valószínűleg, és el van kerítve. Ez csak egy érdekesség így útközben, a semmi közepén, és biztos vagyok benne, hogy fogunk még nektek ilyeneket mutatni, hogy ti is megismerjétek így teljes egészében az egész országot velünk együtt. Induljunk! Megérkeztünk este ide Texasba, de itt még nincs vége ennek a videónak. Folytatjuk egy igazi texasi étterembe. Na nézzétek csak, hova hoztalak titeket, meg téged is ott a kamera mögött. Ez itt a Terry Black Barbecue, az egyik legjobb ilyen lassú tüzön sült húsi itt készül Dallasban. Menjünk be és nézzük meg, kóstoljuk meg, hogy mennyire finom. Úristen, már az utcán érzem ezeket a fantasztikus illatokat. Eléggé tele van a hely, remélem lesz azért egy asztaluk még 2 főre. Bemegyünk, megmutatjuk nektek, hogy hol készülnek a husikák, és hogy honnan jön ez egy isteni illat. Nézzetek, fatüzelésű kemence, és ott vannak a friss húsok, és itt készül ez a fantasztikus mennyei étek. És kóstoljuk meg! Na, ez egy ilyen tálcás hely, bárki le tud ülni, elvitelre is lehet kaját kérni. Itt van már a mi köretünk, egy mexikói érést kért a Merci, én pedig egy amerikai krumplisalád. Na, megvan a kaja, most pedig keresünk egy helyet, hogy hova tudunk leülni. Kértünk ilyen lassú tüzön sült marhát, körülbelül 8 órán át készítették, és kértünk még hozzá disznóhúst is. Én már megkóstoltam, nagyon finom omlós, a Tomi pedig majd megkóstolja mindjárt a marhát. Ugye említettem nektek korábban, hogy amerikai krumplisalátát kértünk, igazából ugyanaz az egész, mint otthon, ahogy mi megcsináljuk a krumplisalátát, annyi különbsége, hogy ebben kapor is van. De jöjjön a lényeg, a húsi. Szó szerint így szétomlik. Nagyon finom. Ez nagyon finom. Ez minden penit megért. Nem a legolcsóbb kaja, viszont ez is hozzátartozik az amerikai, legfőképpen a texasi kultúrához, hogy ilyen nagyon lassú tűzön
parázson szó szerint. Több órán keresztül ezt a barbecue-t, ezt a marha vagy sertés barbecue-t oldalast elkészítik. Ez annyira finom, isteni. Vannak itt az asztalon különböző szószok. Én már ide nyomtam ki magamnak original, ez ugye a hagyományos. Van édes szósz itt az asztalra készítve, és van egy csípős is. Hát srácok, természetesen akkora adagot kaptunk, hogy nem bírtuk megenni, visszük haza a felét. Ez egy jó $100 került ez a kaja, de én azt gondolom, hogy megérte, hiszen ez egy helyi texasi specialitás. Nagyon sok nap eltelt már, de indulunk a videónk utolsó helyszínére. Az egyik kedvenc helyünket szeretnénk most nektek bemutatni, ami szintén texasi, és nagyon jó kajákat lehet ott tenni. Induljunk ide a Texas Roadhouse-ba. És ez nagyon ritka pillanat, hogy gyalog megyünk valahova, mert az a helyzet, hogy itt van hátul a szálloda, és itt van mögötte a Texas Roadhouse, úgyhogy ezt is meg kell ünnepelnünk, hogy gyalog tudunk valahova menni. Na, hova hoztalak megint? Megtömjük a hasadat. Végre egyszer jól lakok az életbe. Leültettek minket ide az 1-es számhoz, mert annyian vannak, de itt tényleg mindig sokan vannak, akárhányszor voltunk, mert tényleg egy nagyon jó hely. És ott van a jávorszarvas a háttérben, már rátették a téli sapkát, úgy látom a őzekre is, őzek azok? Úgy látom az őzekre is. Tök jó a hangulat, ott a másik sarokban, hogyha valaki szeretné nézni a meccset, megy már a baseball meccs, és itt bent pedig szól a country zene. Először is kaptunk előételnek ilyen édes bucit, ilyen fahéjas, tejszínes kenőcskével. Ez így néz ki. Ezt hozzák mindenkinek. És akkor lehet falatozni. Nagyon sokfajta étel közül lehet választani. Van grillezett garnéla ráktól elkezdve krumplin át, mini ribsig előételként, aztán vannak saláták, és jönnek az igazi texasi sztékek, abból is nagyon sokféle, legalább itt felsorol 10-15 darabot. Van Fort Worth ribeye is, illetve bone-in ribeye, amit én kértem jelenleg, és ugye, hogy miért is nagyon híres az ilyen texasi konyha. A texasi konyha keveredik a mexikói konyhával, rengeteg zöld babot esznek, és keverik ezekkel a zöldségekkel. Én is úgy kértem steak burgonyával és bárolt zöld babbal kértem a T-bone ribeye-t, úgyhogy meg fogjuk majd látni, hogy hogy néz ki. A steaket medium well-ként szeretem, a Merci pedig kért egy cheeseburgert, amit mindig is szoktunk enni, hatalmas nagy adag cheeseburgert hoznak ki, sült krumplival, és ő is medium well-ként teszi. A texasi konyha amúgy nagyon változatos, ugye itt keverednek az amerikai, a texasi és a mexikói ízek, ezt nevezik Tex-Mexnek, amikor nagyon sok babot, nagyon sok sajtot és nagyon sok húst tartalmaz az étel, és fűszeresebb is jóval. És nagyon szeretik itt még a kolbászokat, nagyon szeretik itt még a chili con carnét, ugye, amit otthon is ismertek, az a babos, kukoricás, marhahúsos, chilis szósz, a sztékeket, a kukoricakenyeret, és a pecsenyehúst. Elvágatta velem a pincér a húsit, hogy biztos, hogy jó legyen. Nézzétek meg, milyen gyönyörű. Ez fantasztikus. Pedig egy igazi texasi burger, és nagyon finom, füstös íze van, minden van benne, ami kell. Van benne saláta, paradicsom, sajt és uborka. És az a jó ebben a helyben, hogy van itt egy ilyen kis számítógép,
és ezen a számítógépen lehet játszani, menüt nézni, meg a tagságba részt venni. Szóval most ki fogom fizetni ennél a kis kütyűnél a számlánkat, és tök jó, mert nem kell szólni senkinek, ha akarok tippelek így, vagy KP-ban. Nagyon finom volt, úgyhogy ezért szerettük volna megmutatni ezt az igazi texasi helyet is nektek, hogy jobban megismerjétek ezt az államot, az ételeit, meg azt az életérzést, amit itt tapasztalhatunk, vagy most ti is megtapasztalhattatok. Tankolásokban vagyunk most itt Texasban, egészen pontosan Dallasban. 2,83-ba kerül 1 gallon 87-es benzin. Mondjuk csodálkoztam volna azon, hogyha egy ilyen olajmezőben gazdag államban, mint Texas, drága lenne az üzemanyag. Eljöttünk egy ilyen tipikus texasi helyre, ahol ilyen texasi dolgokat lehet vásárolni, pontosabban ruhákat, ugye, ami praktikus volt a cowboyoknak, csizmát, inget, farmernadrágot, meg kalapot. Nézzük meg ezeket a dolgokat itt ebben az üzletben. Kezdjük a női részlegen. Itt vannak az övek, ilyen tipikus cowboy vagy cowgirl jellegű övek, texasi övek. Mennyibe kerül ez például? $70 kerül ez a csillogós, de van ilyen mintás is. Ez például $48 kerül. Nem tudom, ti melyiket választanátok? Itt vannak a cowgirl kalapok. Nézzétek meg, ez nem hajlik meg. Nagyon jól néz ki, és nagyon jó minőségű. Az előbbi kalap, amit fölpróbáltam, az $90 volt. Ez 85. Ez így néz ki. És ez is szintén ilyen jó anyagból van. Ezek jól néznek ki amúgy? Nézzétek, ezen a részen még gyerekeknek is vannak itt csizmák. Nekik külön szép párduc mintás, csillogós, vagy pedig még jobban csillogós, a még kisebbeknek. És ilyen igazi texasi csizma is van. És nagyon jó anyagból vannak a cuccok. Ez például, mindjárt mondom mennyi, $95. De ez nagyon jó minőségű. Bőr. Természetesen. Nézzél egy szép csizmát magadnak, térdig érőt. Ezek pedig a női csizmák, és rengeteg ilyen mintás csizma van, és a legtöbb ugye szarvasmarha bőrből készül. Azt tetszik? Ja. Ez ilyen szőrös. Föl is próbálod? $130. Olyan, mintha kígyóbőrből lenne. Ez nagyon szép darab. $370. És várjatok, megnézem, hogy tényleg abból van-e. Mexikóból van. Ez igazi kígyóbőrcsizma. Not long ago, good love was hard to find. Not long ago, we were the losing kind. Won't hang our head in sorrow the way we done before, 'cause you're the one that I've been searching for. És ugye a cowboyok meg a cowgirlök olyan ruhadarabokat hordtak, ami praktikus volt, mert sokszor ők egész nap kint voltak a prérin. Ugye vastagnak kellett lenni azért a csizmának, meg jó kellett lenni a lovagláshoz is. Aztán a farmernadrágnak, annak is trapabírónak kellett lenni, úgy szintén az ingnek is, és a kalap pedig a naptól védte őket. És nem csak ez az egy üzlet van, rengeteg ilyenfajta üzlet van itt Texas államban, ahol lehet venni ezeket a különböző ruhadarabokat. Rengeteg fajtaféle csizma van, több mint 1000 párat láttunk már itt. Látjátok különböző mintába, kinek mi tetszik, és egészen $80-tól $500 kaphatóak. Ezek már a férfi csizmák. És ezek kígyóbőrök.
Ez mondjuk nem biztos, de ez a fehér, ez biztos. Szerintem ti látni akartok engem egy ilyen csizmába, úgyhogy mindjárt ki is nézek egyet. Na, milyen az új tipegőm? Erős váltás az Air Max után. Vannak az ilyen mindenféle vastagabb kockás ingek. Ez például egy olyan ing, hogy betét van benne, hogy ne fázzanak kint, hogyha ilyen erős szél van, mint most. Na, jól áll? Jól. Szerintem nagyon jól néz ki. Na, akkor nézzünk egy kalapot nekem. Nem tud választani. Nem és tud kitaláltuk, választani. hogy olyan kalap legyen, ami nyáron is jó. Nem tudom, hogy melyiket válasszam, mert nincs mindegyikből a fejméretemből. Igen, kicsit nagy a fejecskéje. Cowboy fiú. Aha. Jól nézel ki. Igen? Aha. Ez tetszik nagyon ez a kalap. Most megszületett a Jézuska? Megszületett a kis Jézus. Ez milyen? Hát nekem ez annyira nem. Fehér. Ez ilyen nem is fehér, nem szürkés. Ez? Az jól néz ki. Szerintem ez is nagyon jó. Csak fehér. Hát jó. Ez nagyon tetszik. Ez jól néz ki. Lenne egy jó kis emlékem pluszba Texasból, egy igazi bőrövvel. És nem is drága. És nem is drága, $60. Na, megvannak a cuccosok, vettünk egy-egy övet és egy-egy kalapot. Most még ki kell találni, mivel itt sajnos nem tudtak nekünk az övre lyukat csinálni, hogy hogyan lyukasztjuk ki. És megérkeztünk az első állomásunkhoz, egyben jelenleg a legautentikusabb texasi állomásunkhoz, Fort Worthbe, hiszen 4 órakor, most délután 4 óra lesz mindjárt, kezdődik a műsor, ahol a hosszú szarvú szarvasbikákat, illetve lovas bemutatót fogunk látni. Szóval ezek a hosszú szarvú szarvasmarhák, vagy longhorn szarvasmarhák, ezek Texasnak a függetlenségét is jelképezik, ilyen hatalmas nagy szarvaik vannak, meg fogjátok majd mindjárt őket látni. Ugye nem is olyan régen, még Svájcban, az Alpapfárton, azaz a teheneknek a beterelésén is részt vettünk az egyik faluban. Ez is hasonlít ahhoz, viszont itt ez mindennapos esemény, és Texasban játszódik. Úristen! Mekkora szarva! Take me back to the old dirt road where Mama and Papa used to go. Let's sing all them songs from a long time ago. Pine for them old days of yore. Well, let me run through the breeze like the leaves on the trees. Let me fly like the leaves when they fall. Valószínűleg sokan nem tudtátok, hogy Fort Worthnek a testvérvárosa a magyar Budapest is. Egészen pontosan 9083 kilométerre vagyunk most otthontól. Azoknak a gyerekeknek és felnőtteknek, akiknek igénye van rá, azok kipróbálhatják, hogy milyen egy ilyen hosszú szarvú szarvasmarhára felülni. Ez a Fort Worth egy igazi texasi kisváros, na ilyen hangulatú városokat keresünk most, nem olyanokat, amilyeneket útközben láttunk. Nézzétek, itt is van egy ilyen hosszú szarvú longhorn marha, erre is szintén fel lehet ülni, és egyáltalán a városnak a hangulata visszahozza azt a régi western stílust, ami olyan nagyszerű itt Texasban. És emögött az épület mögött itt szokták tartani az igazi bika és ló rodeót, de úgy néz ki, hogy mi most nem maradunk róla, mert ez péntek, szombaton és vasárnap szokott lenni, akkor mi már nem leszünk itt, és itt szokott lenni a környéken a legnagyobb rodeó bajnokság is. And the simple time we lived back when. És a környék legnagyobb rodeó bajnoksága, amiről előbb beszéltem, itt lesz tavasszal. Ez az épület. Gyertek, nézzünk be a rodeó shopba is! Ez is hasonló üzlet, mint amit ma megmutattunk nektek, csak itt jóval drágábbak a termékek, hiszen sokkal felkapottabb, és ide több turista jár. Itt ebben a hatalmas arénában szokott lefolyni a Bika Rodeo, be tudtunk jönni,
nagyon-nagyon fáj a szívünk, hogy nem láthatunk egy ilyen rodeót. Nagyon szerettünk volna megnézni, de az a baj, hogy pont olyan időszakban vagyunk itt, amikor egyáltalán nincsenek rodeók. Kevés van, mert már ugye ősz közepe vége van, és csak hétvégén tartanak ilyen rodeókat. Ez a baj, mi már akkor nekünk visszafele kell, hogy menjünk. Egy ilyen rodeóra egyébként a normál ilyen fentebbi ülőhely olyan 35-40 dollárba kerül, attól függ, hogy mennyi jegy van természetesen még szabadon, viszont a VIP az ilyen 100-200-300 dollárba is kerülhet egy főre. Srácok, egyébként érkezhettek ide a 4 órási szarvasmarha hajtásra éhesen is, hiszen nézzétek meg, tele van autentikus texasi steakhouse-okkal és hamburgerezőkkel, valamint barbecue helyezek, valamint barbecue-s helyekkel. Bejöttünk egy szuvenyírboltba, és itt is ugyanolyan szuvenyírokat lehet venni, mint bárhol máshol. Lehet venni öveket, van itt rengeteg sapka, természetesen drágában és rosszabb minőségben, mint amiket mi vettünk. Vannak itt különböző helyi jellegzetes só és borsszórók, vágódeszka, van mindenféle szép kis finomság itt. Time of your life. I wanna figure out what it takes to give you everything you desire. I wanna lay beneath the stars with you in the back of my truck. I guess that this is what they call love. Baby, you've been driving me crazy for so long now. I've been waiting. Srácok, hát úgy érzem magam, minthogyha egy igazi western filmbe csöppentem volna, hiszen ez a környezet, ez valami fantasztikus, és merem mondani, hogy eddig az idei utunk során ezt tetszik a legjobban. Most viszik be a fotózásról ezt a marhát. Nézzétek meg, hogy milyen hosszú neki a szarva. Biztos el van már fáradva szegény. Most pedig irány Dallas. Hottest in the room by far, and you look up and our eyes lock, and my heart falls straight out of my chest, baby. 1963. november 22-e erősen bevésődött az amerikai embereknek a fejébe, az emlékezetébe, hiszen itt a Dealey Plázán haladt végig az elnököt kísérő motoros konvoj és a John F. Kennedy által és felesége által használt kábrió autó. Itt haladtak végig, aztán a mellettem lévő sárga épületből, a 6. emeletről több lövés is eldördült, és sajnos az elnök meghalt. Rögtön le is tartóztatták azt a Lee Harvey Oswaldot, aki onnan a 6. emeletről feltételezések szerint lőtte le a Kennedy elnököt, viszont ő is aztán egy merénylet áldozatává esett, hiszen egy klubtulajdonos a rendőrség székházában őt is lelőtte. Máig tisztázatlan és rejtély övezi ezt az egész Kennedy gyilkosságot, hiszen nem tudni, hogy hirtelen felindulásból gyilkolt-e, vagy őt is felbérelték. A jelek arra utalnak, mivel őt is a rendőrség székházában megölték, hogy valószínűleg felbérelhették, hogy ne tudjon aztán vallani. És innen, ahogy tovább sétálunk a Dealey Plázától, látni a Reunion Towert, az a gömb ott, oda föl lehet menni, és onnan gyönyörűen rá lehet látni a városra. Nem láttad a szememet? De megtaláltam. Bejöttünk ide a Main Streetre, ami nincs is olyan messze a Dealey Plázától, és ez a hatalmas szemgolyó itt Tony Tassettnek az alkotása. 2013-ban telepítették ide ezt a körülbelül 4 méter átmérőjű, 2,4 tonnát nyomó részszobrot. Hát
Mindenkinek a fantáziájára bízom, hogy mi jut eszébe erről a művészi alkotásról. A szobor készítője azt akarta, hogy aki ránéz, annak gondolkodni támadjon kedve. Neked hogy tetszik? Neked mi jut eszedbe erről a óriás szemről? Nem tudom, én csak nézem, és mindig új dolgokat fedezek fel benne. Vannak erek, akkor van az íris, az is nagyon érdekes, izgalmas, és ahogy meg lehet figyelni, hogy esik rá a fény, mindig más és más formák jönnek ki az írisen belül. Nagyon érdekes szerintem. Naplementekor értünk ide, de ezt így is terveztük, mert szerintem így sokkal szebb fényekben látjuk a várost, mint amúgy. Rengeteg helyi texasi étterem van, ilyen jó kis beülős helyek, aztán vannak mexikóiak is. Gyertek, nézzük meg, hogy néz ki a Main Street. Jelenleg az Art Districtben vagyunk, hogyha esetleg ezt eddig még nem említettük volna. Mutatunk is majd mindjárt még egy pár művészalkotást, valamint itt található a Dallas Museum of Art, tehát a művészeti múzeum itt Dallasban. Érdemes tudnotok, hogyha van időtök és kedvetek, akkor oda ingyenes a belépés. Azért igencsak egy nagy városban vagyunk, hiszen Dallasban 1.300.000-en élnek, még az előző városban, illetve mi előzőleg Fort Worthbe voltunk, ugye, mielőtt ide jöttünk, a város szélén, onnan egy jó 10 perc, negyed óra a városközpont, és Fort Worth pedig 900.000-es város. Az azért az igazsághoz hozzátartozik, hogy itt Dallas belvárosában azért már elég sok biztonsági őr mászkál az utcákon, rendőrök, hiszen nagyon sok a hajléktalan, akik ide ki vannak egyszerűen az utcára szorítva, és hát a biztonság miatt, a mi biztonságunkért van ennyi biztonsági őrként. Jövünk végig a 35-ös autópályán Dallasból, megyünk Austin felé, és megálltunk egy pihenőnél. De ez nem akármilyen pihenő, hanem az egy olyan pihenő, ahol el tudsz bújni a tornádó elől, mert ez a rész olyan rész, ahol tornádó veszély van, és nézzük meg belül, hogy mi van, milyen búvóhely. Figyelni kell a kígyókra, ki volt írva, nagyon óvatosan kell itt közlekedni, és akkor ide ki van írva, hogy itt lehet elbújni, hogyha jön a tornádó. Ide ki van írva. Ez egy ilyen tornádóbiztos hely. Becsukod az ajtót, rendesen meg van csinálva, azt nem fogja elfújni. Vízhangzik biztos egy kicsit, nem tudom, mennyire hallatszik. De ez az a hely, ahova el lehet bújni, menjünk ki. Ez az autópálya a mexikói határtól, amihez már közelebb vagyunk, egészen a kanadai határig tart, úgyhogy tényleg baromi hosszú. Na, cowgirlök és cowboyok, irány Austin! Na, megérkeztünk ide Austinba, Texas államnak a fővárosába, és kezdjük a Kapitoliumnál, ami nagyon különlegesen néz ki. Azért, ami így nekem rögtön feltűnt, ahogy megérkeztünk Austinba, az, hogy gyönyörű sok zöld felület van, és eléggé rendezettnek tűnik így elsőre a város. Az amúgy körülbelül 1 millió lakosú város, melynek körülbelül 50-60%-a latin eredetű, itt pedig egy kis tatu van, egy texasi tatu. Már több futót is láttunk, vannak itt ivókutak ide kitéve, természetesen működnek, és hogyha ide átjöttük a másik oldalra, akkor úgy vannak megoldva ezek az ivókutak, hogy a kutyának is tudsz inni, adni friss vizet.
ránézésre barna színű, de sokan úgy emlegetik, hogy a Pink Kapitolium. Ez azért van, mert amikor rásüt a nap, akkor úgy néz ki, mintha pink lenne. 1888-ban fejezték be az építését, és az 5. legnagyobb kapitolium itt az Egyesült Államokban. 94 méter magas, ott a csúcson helyezkedik el az a csillag, ugye, amiről az állam is kapta a nevét, az egy csillag állama, amire nagyon büszkék. És ez magasabb, mint Washingtonban a Kapitolium. Ez azért van, mert arra emlékezteti itt az embereket, hogy ez egy különálló köztársaság volt. És a Kapitoliumnak a falán olyan festmények is találhatóak, amik a köztársaság korát ábrázolják. És bármerre nézek, szinte mindenhol látom ezt az egy csillagot, tényleg nagyon büszkék erre, hogy ők régen egy önálló köztársaság voltak, és később csatlakoztak az Egyesült Államokhoz. Gyere, mert lehet, hogy be tudunk menni. Tényleg? Lehet. Bejöttünk. Át kellett jönni egy ilyen biztonsági ellenőrzésen, és bejöttünk. És nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen festményeket, meg miket fogunk itt látni, mert Kapitoliumon belül még soha nem jártunk. És akkor itt vagyunk most a Kapitoliumnak a kupolájába, oda nézzetek fel. És fel lehet ide menni, itt a kupolán belül, 1, 2, szerintem 3 szintet is, és itt vannak körbe a festmények. A mindenkori texasi kormányzók vannak ide kitéve a falra, ezen a szinten is, egyel följebb, és még a fölött is. Fel akartok menni? Akkor gyerünk. Nagyon érdekes itt sétálni, szóval ilyen picit leírhatatlan az érzés. Menjünk fel, amennyire csak tudunk, hogy megnézhessük, hogy ott a kupola alatti rész hogy néz ki fentről. Nézzétek meg, hogy jövünk fel, milyen szép díszes itt a lépcsőnek az oldala. Ez fából van, és ez is. És most látom, hogy mi van oda leírva, az van odaírva, hogy Texasi Köztársaság. Tényleg fantasztikus érzés itt bent lenni. Még ilyen helyen soha nem voltunk, és legalább most már el tudjuk képzelni, mikor valaki arról beszél, hogy a Kapitoliumba járt, hogy az milyen lehet. Hát ilyen. Itt pedig csöndbe kell lenni, mert a szenátus éppen ülésezik. Nézd meg, hogy ez is milyen szép, fafaragásból van. Milyen aprólékos munkával készült. Fantasztikus. És itt még ivókút is van. Őt felismeritek? Ezt a bácsit itt. Bush bácsi. Ő is texasi kormányzó. I hoped we were gonna make it. He promised we would find. És hát ilyet is ritkán látunk itt Amerikában, hogy ilyen neogótikus stílusban épült katedrális van a városban. 1870-es években épült, és hát nagyon jól néz ki. Az a torony hasonlít a Franciaországban található Notre Dame-okra. Nagyon szép, ilyen színes ablakai vannak ennek a Szent Mária székesegyháznak, és nézzétek meg ott középen, ég bent a villany, és hogy milyen szép ott az a rózsaablak. És itt a vele szemközte található üvegpalota és ékes bizonyítéka annak, hogy a régi és a modern építészet is megfér egymás mellett. Nagyon jelentős a katolikus vallás Mexikó közelsége miatt is, a déli népek miatt is, illetve eléggé sok amerikai, texasi, egészen pontosan katolikus vallású.
És minden amerikai városban van egy olyan rész, ahol a bulizási a főszerep, az éttermeké, bároké. Most nézzük meg ezt a részt, Halloween van ráadásul, le van zárva az utca, biztos, hogy ma valami hatalmas nagy buli készül. Ezt itt Austinban a 6. utcának hívják, és híres arról, hogy az államban állítólag itt kapható a legjobb barbecue, és rengeteg élőzenés hely van. Ez nem is véletlen, az itt lakók átlag életkora 31 év, mert ez egyetemváros. Nagyon sok rendőrt láttunk, akik vigyáznak a mi biztonságunkra. Ez az illat, ami most itt van, ez valami fenséges. Úristen! Nézzétek, a szörnyellát. Rengeteg bár van, oda nézzetek ott fönt, hogy be van öltöztetve az a szobor, meg van csinálva, és már egyre többen vannak beöltözve. Szokás ugye ilyenkor, itt Halloweenkor, hogy az emberek beöltöznek, a gyerekek házról házra járnak, és csokiért küncsorognak, vagy pedig, hogyha nem, akkor elkezdik az ott lakókat ijeszgetni, és nézzétek meg, nagyon sokan rendőrnek öltöztek be. Vagy ők valódi rendőrök? Soha nem voltunk még itt Halloweenkor, és nagyon kíváncsiak voltunk, hogy zajlik, és direkt így terveztük, hogy most estére itt legyünk, és részese lehessünk ennek a fantasztikus pillanatnak. Nézzétek meg ott azt a reklámot, ők mindent nagyon szeretnek felhájpolni, és hirdetni a saját terméküket valamilyen néven elnevezve. Ez például Habanero-nak hívja a szellemnek a kedvenc borsát. Ez itt pedig már San Antonio, és nagyon kíváncsiak vagyunk, hogy milyen itt az éjszakai élet, hiszen most itt fogunk 2 éjszakát eltölteni San Antonióban, és megnézzük, hogy milyen a Halloween itt. Nagyon jó hangulat van a városban, nagyon szépen ki van világítva itt a Riverwalk és annak környéke, és különböző stílusú zenék szólnak, élő zene, az emberek be vannak öltözve, és fantasztikus így sétálgatni, így még soha nem voltunk ilyen Halloween időszakban. I'm tired of dwelling in the dark, it's just that my heart can't take it. I didn't know what it would cost me when I let you go. I feel alone, and I'm just singing, it should have been you. Another time. Láttuk este a várost, Halloweenkor, San Antoniót, és most nézzük meg akkor nappal a nevezetességeket, és ismerjük meg történelmileg is Texas államot. Hát először is az a legjobb itt a városban, hogy nem kötelező itt fölül sétálni az autók között, hogyha meg akarod nézni a nevezetességeket, hanem le tudsz menni a Riverwalkra, és ott végig tudsz sétálni a folyó mellett, szuper környezetbe, tele van növényekkel, éttermekkel, meg jó hangulattal. És mi is itt parkoltunk le az utcán, itt fent, itt a parkolóóra, 1,80 óránként a parkolás, és innen fogjuk bejárni az egész várost. Ők is így mennek itt ezek a munkások, hogy nem autóval a tömegbe, hanem csónakkal, hiszen sokkal egyszerűbb. Valószínűleg valahol itt a Riverwalk partján van az a ház, amit ők felújítanak. A kerekesszékesekre és a babakocsisokra is gondoltak, mert lifttel is fel lehet menni. És amik itt vannak, ezek az éttermek, ezek mind ilyen texasi és mexikói jellegű éttermek, azaz főleg Tex-Mex éttermek. Érdemes kipróbálni itt egyet a Riverwalkon, nagyon jó hangulata van, főleg este. Nézzétek meg, milyen jó hangulatú hely van itt, ez egy ilyen esőerdőre hajad az egész. Van itt reggeli, ebéd és vacsora is, ez egy ilyen étterem és bár. Nagyon jól kitalálták ezt a Riverwalkot,
Igaz, hogy mű, de végig így körbe van ültetve, hogy azt érezd, hogy egy igazi ilyen dzsungelbe sétálsz, és nem szabad itt dohányozni sem, szóval nagyon természetközeli, annak ellenére, hogy beton alapokon járkálunk. Még ilyen jó kis sétányon, itt Amerikában, én még nem is jártam sehol. Ez az első hely, ami nekem így a kedvencem lett. A chicagói Riverwalk is gyönyörű, viszont ez sokkal jobban megfogott a növények miatt, több kacsa úszkál itt, nem jár itt akkora hajó, mint ott, tehát sokkal nyugodtabb, és nem is lehet dohányozni, ott pedig lehet. Minden ilyen lépcső mellé ilyen vízeséseket telepítettek ide. Annyira jó hangulatot kölcsönöz. Az utca pedig a legtöbb helyen piros téglával van kirakva, és ebből is látszik az, hogy mediterrán a város, és helyi alapanyagot használtak az építéséhez. Jöjjön egy kis történelem óra, de nem tömören, csak szeretnénk, hogyha megismernétek, hogy miért is olyan büszkék az egy csillag államára texasiak. Az egész innen kezdődött 1836-ban, amikor itt a mögöttem látható Alamo erődítményén nőtte ki magát. Alamóban egy ilyen spanyol misszió működött, és texasiak védelmezték ezt az erőddé kialakult közösséget. 1835 és 36 között zajlott a mexikóiak ostroma itt San Antonio területén. Minden erejükkel megpróbálták bevenni az Alamo erődöt, több-kevesebb sikerrel. Sokan nem tudjátok, de ez a rész, ez a texasi rész annak idején Mexikó része volt, és 1835, illetve 36-ban zajlott a texasiak függetlenségi háborúja, amikor ugyanis kivívták maguknak a függetlenséget, elszakadtak Mexikótól, és egy független állam, egy független köztársaság jött létre, amely aztán később az Egyesült Államokhoz is csatlakozott. Itt a texasi zászló, és látjátok rajta ezt az egyetlen egy csillagot, ez az 1836 és 1845 közötti időszakra utal, és az egy csillagállam kifejezés is az egyedüli, egyetlen és független texasi államra, a texasi köztársaságra utal. Ezt a gyönyörű szép Alamo templomot védelmezte az Alamo misszió a függetlenségi háború során. Ezért is nézett úgy ki, mint egy erőd. Mi ott abban a hátsó épületben vagyunk most, és egy ilyen hatalmas nagy területet, egy várfal vett körbe. It's just that my heart can't take it. I didn't know what it would cost me when I let you go. I feel alone and I'm just singing It should have been you. Another time, another place, I just know It could have been you. What a crime and what a shame to let go. Kijöttünk a templomból, így néz ki a kert, nagyon szépen meg van csinálva, ki van rakva itt kővel, növények vannak ültetve, pálmafák, és a templomba a belépés ingyenes volt, oda bementünk, megnéztük, de viszont vannak vezetett túrák, felnőtteknek $45, gyerekeknek pedig $35 kerül. Ezek az amerikaiak nagyon csodálkoznak, hogyha egy picit történelmi a dolog, ezért is szeretnek annyira Európába jönni, és megnézni azokat a gyönyörű régi épületeket, ahol mi lakunk. Azért itt fent az autók között se olyan rossz sétálni, mert mindenhol fák vannak, illetve kitesznek még több növényt az utcasarkokra is. Ez a San Antonio annyira más érzéseket kelt bennünk, annyira más élményeket ad, hiszen egyik-másik eddig járt városban sem tapasztaltuk meg ezt az érzést, amit itt kaptunk. Itt állunk a Majestic Színház előtt, ami attól különleges, mert 1929-ben ez volt az első épület az Egyesült Államokban, ami teljesen klimatizált volt. Zárva. Ebben a városban ezek a régi épületek falai nagyon sokat tudnának mesélni, rengeteg régi épület található itt. Azért csodálkozom azon, hogy ezt a város, San Antoniót nem nevezték még el Texas Velencéjének.
Sziasztok, meg akarjátok ismerni a mai videóba Texas legnagyobb, legrégebbi és legelső ranchét? Akkor ez a ti videótok, tartsatok velünk a mai napon is! Ezzel az iskolabusszal fognak minket ezen a Kings Ranchen körbevinni, annyira hatalmas, nagy területen fekszik el. Jelenleg 825 000 hektáron terül el ez a hatalmas terület, ami nagyobb, mint Rhode Island. Készen állunk az indulásra, Janella tourguide-unk, és ő fog minket ezzel az iskolabusszal körbevinni. Egy másfél óráig tart körülbelül ez az egész túr. Hogy most ott elől hajtják előttünk a lovakat vagy a teheneket, még azt nem látjuk, de lóháton ülnek a cowboyok és terelik az állatokat. Mindjárt oda fogunk érni és meg fogjátok látni. When we're backstage, we're playing loud, surfing the crowd. Everybody's jumping around. Yeah, that's the place where I wanna be. Going on stage headline. Ő volt itt Bobby, egy ilyen vad longhorn és ilyen hosszú szarvú marha, akinek nagyon-nagyon különleges a szarva, hiszen viszonylag eléggé szimmetrikusan állnak ezek az egy csavar tartalmazó hosszú szarvak, és nagyon ritka, hogy így ősz végén, illetve nagyon ritka, hogy így ősszel így itt jön-megy, ilyenkor már a téli szállásra szoktak bemenni. Ezeknél a hosszú szarvú marháknál olyan a szarv, mint az embernél az ujjlenyomat, nincs kettő egyforma. És ezen a részen, ahol most állunk, a ranchen belül itt élnek a cowboyok. Mindenkinek körülbelül ugyanakkor a háza van, és itt teljes nyugalomban a családjukkal el tudnak lenni. Végeztünk a túrán, és a farmnak, vagyis a ranchnek az egyik részén keresztül mentünk, és megtudtunk egy csomó érdekességet, amit szeretnénk veletek is megosztani. Először is szögezzük le, hogy mi az a ranch. Hát az egy ilyen nagy területű ingatlan, ahol állatokat tenyésztenek és tartanak, valamint mezőgazdasággal is foglalkoznak. És ezeken a rancheken dolgoznak a cowboyok, akik felelősek az állatoknak a tartásáért, gondozásáért és legeltetéséért. És ezeknek a cowboyoknak nagyon nehéz dolguk van, vagyis nagyon nehéz dolguk volt régen, mert ők, akármilyen volt az időjárás, nekik mindig kint kellett lenniük, és vigyázniuk kellett az állatokra. És ezek a cowboyok, illetve cowgirlök beolvadtak az amerikai kultúrába, ugye az öltözékükkel is, ilyen például a csizma, a kalap, a farmernadrág, az ing, természetesen a kicsit vastagabb ing az időjárásnak megfelelően, és a bőrmellény. Rengeteg érdekes információt tudtunk meg erről a King Ranchről, mégpedig azt, hogy 223 000 darabnál is, példánynál is több csörgőkígyó él itt ezen a hatalmas nagy területen. Olyan hatalmas, hogy még iskola, illetve bolt is működik a ranchnek a területén. De hogyan is jött létre ez a hatalmas, csodálatos létesítmény? Richard King egy New York-i ember volt, aki egyszer csak ellátogatott Texasba, ide délre, és azt mondta, hogy ő itt szeretne egy farmot, egy ranchot létrehozni, mert annyira beleszeretett ebbe a gyönyörű szép tájba. Megvásárolta itt az első földterületet ebben a sivatagban, itt Dél-Texasban, és létrehozott egy oázist, ahol van víz, ahol van zöld felület, és állatok tartásába kezdett. De hogyan is jött ez létre? Úgy jött létre, hogy összetoborzott körülbelül 100 embert, és azt mondta nekik, hogy gyertek velem Texasba, adok nektek enni, adok nektek munkát, adok nektek házat, és kitanítalak titeket. És így jött létre ez a hatalmas nagy területen, ez a gyönyörű fúzió az emberekkel és az állatokkal. Az itt dolgozó emberek nagyon meg vannak becsülve, mert ugye megmutattuk nektek, hogy mindenkinek van egy különálló háza, ki van építve nekik baseballpálya, szóval szórakozásra is van bőven lehetőség. A gyerekek el tudnak menni iskolába, hiszen itt a ranchen belül működik egy iskola, és saját iskolabuszuk is van. És ez az a dolog, amit el akartunk nektek mesélni, és mindenképp meg akartuk mutatni Texasnak a legnagyobb ranchét, hiszen szerintem ez nagyon izgalmas.
Never wanna have no bars. I just wanna play my rock and roll like they do on the radio. Tommy's got brand new drums, and I still have my old guitar. And John said this next song's gonna be... Itt vagyunk most San Antonióba, és innen most elindulunk Houstonba, és végig követhetitek az utunkat. Induljunk! If you feel that life is passing you by, if each day that follows is one and the same, if all you need is someone to take the time, don't go looking, babe, here I am. Ma reggel nagyba készülöttünk a reggelihez, aztán lementünk, és csalódottan tapasztaltuk, hogy ki van írva, annak ellenére, hogy benne volt a reggeli a szobának az árába, ki volt írva a hotelnál, hogy ma sajnos beteg a reggeliztető bácsi, úgyhogy nem tudja nekünk elkészíteni azt a tegnapi finom kapucsinónkat és a tegnapi finom rántottánkat. Ez egy bistró jellegű étterem volt a szállodában, és direkt megkérdeztük, hogy akkor ma lesz-e, vagy nem lesz-e, és azt mondták este, hogy lesz. Aztán sajnos mégse volt, így alakult a dolog, pedig szerettük volna neki megköszönni, hogy olyan kedves volt tegnap. És olyan finom reggelit csinált nekünk, nagyon normális volt, de tényleg. És képzeljétek el, hogy így beszélgettünk vele, és akkor mesélte, hogy heti 7 napot dolgozik. Úgyhogy nem csodálom, hogy ha már így ki volt neki a bundája. És akkor most útközben úgy döntöttünk végül is, így, hogy már 1:30 van, reggeli nélkül voltunk, csak egy kávét ittunk, kipróbáljuk ezt a Whataburger nevű helyet. Itt is van, ilyen texasi burgerlánc, menjünk, és akkor kóstoljuk meg, vagyis hát te kóstold meg, te vagy a ételkritikus. A krumpliuk isteni, az borzasztóan finom, de nekem ez a sima Whataburger, ez egyáltalán nem jön be. Csak mustár van benne, tele van ilyen ekkora hagymadarabokkal, de nagyon sok van benne, és se íze, se bűze, semmi. Tehát annyira nem. A burger nem, de a krumpli nagyon jó. Szerintem én többet ilyen burgert nem eszem. Or if you need some sweet loving, or if you're looking for someone who won't pretend, don't go looking, babe, here I am. Na, megérkeztünk ide Houstonba, és nagyon kíváncsiak vagyunk a szállodára, mert ez egy új szálloda, és még világosba értünk ide, tehát lesz még időnk egy kicsit bemenni a városba. Nem számítunk nagy belvárosra itt, mert ugye inkább itt az iparra jelentősebb, de azért meg fogjuk nézni. Kellemes 21 fok van, azért nem is veszünk még pulóvert se fel, mert nincs rá szükség. Na, egész jól néz ki a szoba, van 2 külön ágy, igaz? Ki alszik itt? Na jó, van 2 külön ágy, és új illat van itt. Fürdőszoba is elég jó, és örülünk neki, hogy tisztaság van, mert új minden. Nekem nem kell várnom, mert hoztam. Gyere ide! Becsomagolom! Megyünk be a városba, kinéztünk egy pár érdekes helyet, lehet, hogy még be is ülünk valahova. Sört kóstolni, igaz? Valamit kinéztél? Igen, néztünk egy nagyon jó kis helyet. Kicsit a városnak a belvárostól kívülre esik, de majd szeretnénk oda elmenni. Jó, menjünk. És ide állt mellénk egy ilyen jeep. Ugyanilyennel mentünk még Los Angelesbe, csak szürke volt. Ha nem láttátok azt a videót, akkor nézzétek meg, kattintsatok az i betűre. Megérkeztünk
Houstonnak az egyik parkjába, megyünk a japán kerthez, és olyan hatalmas nagy ez a park, hogy kisvasút megy körbe. És így elsőre azt tűnt fel a városba, hogy rengeteg a zöld felület. Most szólt nekünk egy helyi mexikói úriember, hogy a japán kert zárva van. Nem tudunk bemenni, viszont tudunk egy kicsit sétálni. De teszünk itt a mókucik és a kacsák között egy kört. És ez a város, Houston, Sam Houston parancsnokról kapta a nevét, aki a texasiakat 1836-ban a mexikóiak ellen győzelemre vezette, és ő volt Houston első kormányzója, és az első köztársaság elnöke. Ott szaladt megint egy mókuci. Nagyon sok mókus van a kertben, mert nagyon sok kacsa, és most itt körbe fogunk sétálni, nem tudom, hogy mi ez ilyen, micsoda ez? Ez egy feszített víztükrű, gyönyörű szép kis tó, és arra fele, ott a kerítés túloldalán pedig az a japán kert, és oda nem tudtunk kívülről bemenni, és teszünk egy próbát, hát ha erről a feléről mégiscsak valahogy be tudunk jutni. Hát, itt se jártunk sikerrel, ez a másik bejárata a japán kertnek, itt vannak az írások is, és látjátok, azért nem megyünk be, mert zárva van, pedig én nagyon szerettem volna bemenni. És nézd, ide ki van írva, hogy japán kert. Ez majdnem, hogy olyan, legalábbis érzésre, mint a Pesten a Városliget. Igen, nekem is az jutott róla eszembe. Ott kifejezetten hátul az a tó. Jól néz ki. Ugyanolyan. Tök jó, kijönnek ide az emberek jól érezni magukat, van zöld felület, lehet sétálni, lehet kutyát sétáltatni. Nagyon sok kutya van amúgy, meg nagyon sok liba van, meg nagyon sok mókus van, és sok ember is, de viszont akkora hatalmas a park, hogy elfér mindenki. Ne etesd a kacsákat! Hallja? Hello! Na mi van? Mondják, hogy kérünk még, Nagyon szelídek vagytok. adjatok még. Nincs több. Ott van fönt. Tessék? Mondjad. Oké. Ne menjetek. Kaptok még. Oda néz. Ez milyen érdekes, ez az egyik kacsa, annak nem ilyen zöld a feje, hanem fekete. Amikor nem frisbeeznek itt, akkor open air fesztivál szokott lenni ezen a füves területen. There's a place I have found in the shade on the ground, far from all worries and troubling sound. When I go there to be by myself, only me, no one can guess what I came there to see. There's a sun in the sky, there's a cloud. Két kört tettünk, és úgy sikerült megállni itt, az út szélén, itt, és most megyünk. Hova megyünk? A Bivaj Parkba. Itt Houstonban valamivel kisebb denevér kolónia él, mint San Antonióban, hiszen ott van a legnagyobb itt Texasban, közel 15 millió egyeddel. Itt 8 és 10 millió egyed között él a híd alatt, a hídnak a pillérei között, ezek a gyönyörű szép állatok. Azért, mert nagyon szépek a természetnek, 4 vagy 5 fajta denevér él itt, és a nyári melegebb hónapokban kiszoktak innen a hídból rajzolni. Sajnos már nincs olyan meleg, olyan 18 fok körül van most így este, de még most is lehetett őket látni, repdes valamelyik, és a hangjukat folyamatosan hallod. Ez volt tehát itt a Buffalo Park, egy hosszan elterülő park, ez is viszonylag Houstonnak a belvárosába található, közelebb az üzleti negyedhez már, mint látjátok, itt van már jó pár felhőkarcoló, de a legtöbb az ott van bent. Ide sokan járnak ki biciklizni, futni, edzeni, egy igazi
tüdeje ez is, mint az előző park a városnak. Na nézd meg, hogy hova hoztalak téged, ez egy sörfőzde, ahol lehet enni, és rengetegen vannak itt a parkolóba. Állítólag nagyon jó hely, az egyik legjobb itt Houstonba, most itt a denevér kergetés után. Szerintem ez pont jó kis felüdülés. Denevért kergettetek veled, mi? Te azért hoztál ide engem, hogy ne legyek nyűgös. Igen, hogy ne legyen nyűgös, most megetettem őt, megitatom, utána ágyba fektetem, és elaltatom. Ide kiállítottak nekünk egy pár járgányt. Van itt fagyis autó, van itt ilyen csontvázas autó, akkor van ott olyan, ahol egy rockzenekar játszik nekünk, meg egy régi Cadillac, ez egy Royce, az pedig egy Mini, és ki van minden festve, tök jól néz ki. Na mi van, ez cowboy? tetszik nekem a legjobban, ez itt. Ez a Cadillac. Nekem ez a kedvencem az összes közül. Hogy ha már így rá van írva, akkor mondd el a kedves rádióhallgatóknak, hogy hol vagyunk. Houstonba, a Szent Arnold sörfőzdébe, és most oda fogunk bemenni, gyertek! ESB-tek. Ez egy Bentley. Ez nem Royce, ez egy Bentley. Jó. Nézzétek meg, hány fajta csapolt sör van, és nem csak sör van, hanem kétfajta cider is. Oda üljünk. Hova ülünk a fél méter sörrel? Vigyázz, föl ne bukjál, mert megőrülök. Meghoztuk az italunkat. Én megkóstolom most ezt a Strawberry Kiwi Cidert, nagyon kíváncsi vagyok rá. Nagyon finom, nem túl édes. Kóstold meg te is. Én nem szeretem az édes cidereket. Ez nem édes, ez nagyon finom. Az illata nagyon jó, az inkább epres, mint kivis. Az eleje inkább epres, amikor lenyeled, akkor pedig ez a savanykás kiwi íz van. Nekem lehetne egy picit buborékosabb. Itt van a lista, így megyünk sorba. Következő a Harmony, ez már ugye egy sör, citrusos illata van. A malátát azt nagyon érezni, hogy a citrus komlóval. Ez ilyen, inkább ilyen nyári sör. És kóstold meg te! Ez egy ilyen zavaros IPA sör, 6,5%-os, könnyed nyári ital. Nagyon jó íze van. Az otthoni sörök közül leginkább a Dreher nyári komlós sörére emlékeztet. A következő jelöltünk, ez a Juicy IPA, azaz IPA, ahogy otthon mondani szokták. Ez ilyen mediterrán jellegű sör, inkább ilyen nagyon gyümölcsös íze van. Eddig az összes közül ez a legjobb. Van egy nagyon kesernyésebb utóíze, az elején gyümölcsös, viszont ez eddig a legerősebb 7,1%-os. Anger IPA, már a neve is utal arra, hogy eléggé karakteres íze van, nagyon erőteljes, és ilyen utóíznek a dinnyét érzed. Nagyon finom, és több mint 8%-os ez a sör. Nekem erről a sörről az előző jut eszembe, az a Juicy, csak egy kicsit karakteresebb, erősebb, alkoholosabb kivitelben. Legutolsó sör következik, Ternation, az a neve, jön a vonat közben. 9%-os, igaz? 9%-os,
Igen, a végére már így kicsit beütött a cucc, mert így a leglazábbtól jöttünk, ugye a cidertől, ami olyan 3%-os volt, 4, 6, 8 és 9. Én ezen semmi más nem érzek jelenleg, csak az, hogy brutál erős, úgyhogy ez a tiéd lesz. Jön a vonat, de nem az a fajta. Kávés illatai vannak ennek a sörnek, nagyon erős kávés illata van, sötétebb is. Olyan, ez konkrétan egy amerikai kávénak a színe. Először ilyen sejmes lágy, aztán utána beindul eléggé kesernyés, de nagyon jó. Nagyon jó volt ez a hely, én nagyon élveztem, úgyhogy ajánlom nektek a figyelmetekbe, ez volt a Szent Arnold sörfőzde itt Houstonban, és ki is nyugodtan tudtok ülni, hiszen melegen tart titeket ez a melegen tartó itt fölöttetek, úgyhogy tényleg, hogyha itt jártok Houstonba, akkor próbáljátok ki ezt a helyet mindenképpen, és nem csak sört tudtok kóstolni, hanem itt lehet enni is. Mi a különbség a két űrközpont között, a floridai és e között a houstoni űrközpont között? Hát innen Houstonból irányítják az űrhajókat, itt képzik ki az űrhajósokat, itt ezeket fogjuk látni, onnan Floridából pedig kilövik az űrhajókat, és a földre szállást koordinálják. Szóval ebből a két infóból kiderül, hogy a két űrközpont nem ugyanaz, mégis nagyon szorosan kapcsolódnak egymáshoz, és egyik sem működhet a másik nélkül. Ez a belseje, itt van egy hatalmas nagy tér, ahol van souvenir shop, itt van egy holdkő letéve, lehet nézelődni, információkat olvasni, ott a másik oldalon be lehet ülni egy ilyen kapszulába, és egy kis élményt gyűjteni, hogy vajon milyen lehet, egy 3D-s élményt, ott hátul pedig lehet kisvasutazni. Ez nagyon jól néz ki. Jól néz ki, nagyon. Come and take a walk with me. Challenge your wildest dreams. No more fear. Follow that shine. Nagyon izgatott vagyok, hogy milyen rakétákat fogunk látni. Megérkeztünk ide a rakétaparkba, és itt van a Little Joe, aki nem is olyan kicsi. 1963 és 66 között ezeket tesztelte a NASA. Ez a Mercury Redstone 60 és 61 között kétszer juttatott fel embert az űrbe. Ezzel a rakétával jutottak fel. És a 60-as években egy ilyen hosszú rakétának a hajtóműve így nézett ki. Ez a hajtómű 61 kilométeres magasságba képes volt a Saturn 5-öt felrepíteni 9700 km/h sebességgel. Az előbb láthattátok, hogy felfele irányulva hogy is néz ki és mekkora egy ilyen hajtómű. Ezen a Saturn 5-ön 5 darab akkora nagy hajtómű található, hatalmas erőleadására képes, és mindjárt végig fogunk menni a rakéta mellett, hogy lássátok, milyen hatalmas és mennyi üzemanyagra van egy ilyen hatalmas nagy rakétának szüksége. Ahhoz, hogy akkora sebességre fel tudjon gyorsulni ez a rakéta, ez a 42 méter magas első szekció, ami ugye, hogyha kiürül, akkor leválik erről a rakétáról. 791 000 liter kerozénra volt rá szükség, és több mint 1.260.000 liter oxigénre. 33.400 kilonewtonos lökési ereje van ennek a rakétának, és az, hogy ez a több mint 700 000 liter kerozin és több mint 1.200.000 liter oxigén elégjen, 2,5 percre volt csak szüksége. El tudjátok ezt képzelni? Ugye megkülönböztetünk kettőfajta rakétát, ami személyzetet szállít, és olyat, amelyik pedig árut szállít. Ennek a hossza változik. Az áruszállítói 110 méter hosszú összesen, a személyzet szállítói az valamivel 90 méter fölött jár. Elérkeztünk a második etaphoz, ahol már nem kerozinnal volt töltve a második rakétatöltet, hanem folyékony hidrogénnel és folyékony oxigénnel. Ez körülbelül 6 percig tudta gyorsítani a rakétát. A folyékony hidrogénből 980 000 literre
még a folyékony oxigénből 310 000 literre volt szükség hozzá. Ennek a rakéta résznek a hossza 25 méter, és a felhajtó ereje 5000 kN. Érkeztünk a harmadik etaphoz, amely kétszer tud égni, egyszer 3 és egyszer 5 percet. Ebben is ugyancsak folyékony hidrogén és folyékony oxigén található meg. Folyékony hidrogénből több mint 250 000 liter, még folyékony oxigénből 76 000 liter. Ennek a hossza kicsivel kevesebb, mint 18 méter. Gyertek, kukkantsunk bele a rakétának az úgynevezett tetejébe, ami a kapszulát is hordozza. Még korábban ilyen hatalmas nagy motorok és kürtők voltak, így nézzetek meg, ott belül ég már csak az elégetett üzemanyag, ami hajtja tulajdonképpen ezt a rakétát, és ez a rész egy hatalmas nagy kürtő már, és az előző rakéták, előző szekciók pedig egyszerűen leválnak a hordozóról. Gyertek, nézzük meg, hogy néz ki a rakéta teteje. És automatikusan itt vannak ezek a dobozok, és ezek oldják le az előző rakétát, hiszen ezeknek nagyon erősen hozzákapaszkodva kell, hogy legyenek. Fantasztikus, hogy mire nem képes az ember. És elérkeztünk a végéhez. Itt van a kapszula, amiben körülbelül 3 ember fér bele, és szinte hihetetlen, én alig hiszem el, hogy ez az egész modul, ezt lövik fel az űrbe. Hatalmas nagy. A rakéta másik felére pedig egészen visszamehetünk az Apollo 17-től az első indulásig. Gyertek és menjünk végig itt a fal mellett. Itt lehet látni ezen a falon, hogy kik voltak a kapitányok, sikeres volt-e az űrbelövés, és hogy vissza tudtak-e épségben térni a Földre. És mindjárt odaérünk az egyik leghíresebb Apollo küldetéshez, az Apollo 11-hez. Azért volt híres, mert ez volt az első olyan küldetés, amikor a kilövés után 1969-ben az emberek leszálltak a Holdra. A legénységben 3 ember volt benne, ugye Neil Armstrong, Buzz Aldrin és Michael Collins. Armstrong és Aldrin a Holdra kiszállt a Holdra, még Collins a Holdkompon maradt. És így Armstrong lett az első ember, aki lelépett a Hold felszínére, és ugye innen terjed az a mondás, hogy kis lépés az embernek, de nagy lépés az emberiségnek. Ezért is olyan jelentős az a Houston, hiszen ide jelentkeztek be először a Holdról. Neil Armstrong a következőket mondta: Houston, a sas leszállt a Holdon épségben. És most pedig meg fogjuk nézni ezt a űrsikló szállító 747-est. Onnan jöttek föntről le, hiszen most a csomagokat, illetve a teher szállításra alkalmas szinten vagyunk. Innen jöttek föntről le az irányítóközpontból a létrán. Itt felvették a kompressziós kapszulába az űrrohát, az űrsétára alkalmas, és innen jöttek ki. És így szállították a különböző masinákat az űrbe. Ez itt mögöttem egész pontosan egy szatellitmotor. És ugye előbb mondtam, hogy a 747-est fogjuk megnézni, de előtte a legfontosabbat néztük meg, az űrsiklónak a teherhordó részét, most pedig az irányítópultot fogjuk. És akkor az előbb láthattátok, hogy néz ki az irányítópult, ahonnan irányítják ezt az űrsiklót, és közvetlenül a pilótáknak az ülései mögött pedig ott vannak azok a sárga lefedők, ott vannak azok a sárga csapóajtók, ahol az alsó szintre, amit az előző képeken mutattunk nektek, le lehetett menni az űrbe, és fel lehetett öltözködni az űrsétához. A 747-es gyomrában pedig a kiállítás azt mutatja be a kezdetektől, hogy egy modern repülőn kezdték el tesztelni, hogy hogyan fogják tudni szállítani az űrsiklót egészen a megvalósításig. Pedig annak a modellezését láthatjátok, hogyha működne, akkor lehetne is látni, hogy teszik rá az űrsiklót a 747-es tetejére. És most egy olyan helységbe értünk, ahol meg lehet nézni a különböző holdköveket, de ha ez még nem lenne elég, akkor van itt egy, amit meg is lehet tapogatni, úgyhogy tapogassuk meg. Na, milyen érzés megtapogatni a holdat? Érdekes, ilyen teljesen sima. És itt látható mellettem egy életkép, hogy milyen is ez a holdra szállás, mikor már ott vannak a felszínen. Ugye kitűzik az amerikai zászlót, utána kicsit megfúrják a felszínt, és ezzel a holdjáró autóval közlekednek, illetve, ugye, hogy rögzítsék a dolgokat, ott van egy videókamera is a háttérben. Ez pedig itt az Apollo 17-nek az emberszállító kapszulája,
elég picike hely van benne, de 3-an elfértek, és ezzel tértek vissza a Földre. És most pedig mindjárt belépünk Amerika első űrállomására, űrközpontjába, és megnézzük, hogy hogy nézett ki belülről. Itt az űrközpontban természetesen súlytalanság volt, és ott láthatjátok a nyílást, ahol az űrsikló hozzá kapcsolódott az űrállomáshoz, és itt léptek be az emberek az űrállomásra. Ott felül láthattátok a konyhát, ahol lehetett enni, itt alatta a tusolókabint, szobabiciklit, hogy az izmaikat az emberek, akik itt voltak az űrállomáson, azokat folyamatosan kordában tudják tartani, és volt egy megsemmisítő állomás is. A másik oldalon pedig itt volt az alvókabin. És visszatértünk arra a helyszínre, ahonnan elindultunk, és most fedeztük fel, hogy egy külön szekcióban még a Mars missziót is meg lehet nézni. Oda eddig emberek nem jutottak el elvileg, csak robotok. Vissza fognak térni a Holdra is. Itt mögöttem ezen a táblán meg lehet nézni, hogy hova szálltak már le a Holdra, és hogy a jövőben hova terveznek még leszállni. Itt a Hold, nézzétek! Ja igen, tényleg. Most sétáltunk az előbb átalatta. Lehet venni minden NASA-val kapcsolatos dolgot, lehet venni űrruhát, lehet venni kabátot, amire rá van írva, meg a babáknak is lehet venni. Ilyen, ez micsoda? Ilyen rugdalózót, űrsapkát is lehet venni, szóval mindent, amit el tudtok képzelni. Itt a Laika kutyus, nézzétek! Ő is fent járt az űrben. Ebben megiszod a kis fél decidot otthon, és eltűnsz az űrben. De nézzétek meg, mutasd meg a pólód, neked már így van. jöttél. Én názásba jöttem. Ez nekem járna ez a fél deci most. Ennek nem elég a fél deci. Ez ilyen hatalmas nagy kulacs. Mennyibe kerül ez? $45 kerül. És várjatok, hogyha valaki asztronauta fejéből akarna inni, ne talántán, akkor azt is meg tudja tenni. Van neked egy ilyen uzsitasi. Ez mondjuk legalább jól néz ki. Ez $100. Nézzétek, találtam egy hasznos dolgot a konyhába. $25 kerül. Na például ilyet vennék, csak nem itt. Gyertek, menjünk le, és nézzük meg, hogy hol képzik ki az űrhajósokat. Ugye a két űrközpont abban különbözik egymástól, hogy itt képzik ki az űrhajósokat, itt vannak ezek a lebegő szobák, kompressziószobák, illetve innen irányítják az űrhajókat, a Kennedyről pedig, ami Floridában található, onnan lövik, és oda is érkeznek vissza. Egészen különleges érzés itt lenni, látni a különböző asztronauta felszereléseket, hogy hogyan épül fel az űrbe kirepülés. És itt pedig lehet látni a nemzetközi űrállomáshoz kapcsolódó, nemzetközi kooperációban működő 15 ország részvételével a különböző kapszulákat. Például a kokáért a SpaceX-et is ugye itt tesztelték, és a Kennedyről lőtték fel, ha jól tudom. Ez egy privát cég, és a Boeing is tesztel űrbe fellőhető dolgokat. Visszaértünk a túráról, ide, vissza a központba, még körül lehet egyet nézni, és aztán megyünk kifele. Srácok, véget ért a túránk, és mindent megnéztünk, amit meg szerettünk volna. Indulunk tovább. Most vár ránk egy olyan körülbelül 7 órás út, vagy Little Rockba fogunk aludni, vagy pedig, hogy hívják a másik helyet? Texarkanába. Még nem tudjuk, attól függ, hogy mennyire leszünk fáradtak, de induljunk tovább akkor. És mielőtt elhagyjuk Texast, megvan az In-N-Out burgerünk, nézzétek csak! 6 kis burger itt sorakozik, és várja, hogy megegyük. Hiszen itt Texasban is van már In-N-Out. Apologizing when you started it. Why under
De jó már kiszállni. Ugye legutoljára Houstonba álltunk meg, amikor megvettük a hamburgert, és azóta végig a kocsiban ültünk, hogy minél hamarabb ideérjünk, mert ott a dugó miatt nagyon sokat vesztettünk az időnkből, gyorsan pakoljuk ki az autót, és húzzunk fel a szobába. Szóval az a lényeg, hogy felújítják a szállodát, de ez ki is volt írva az oldalra, ahol foglaltuk. Minket ez nem érdekel. Szóval ez lenne a kis szobára, mint a konyhasarok. Még mosogatógép is van. Igazából nem is ez a fontos, hanem hogy legyen egy kényelmes, szép, tiszta ágy és tiszta fürdőszoba. Most már Arkansasból jelentkezünk egy 272-es üzemanyagkúttól. Nézzétek meg, milyen pedánsan lemossa az egész autót. Tiszta legyen ám! Kilássak! Lemossam a felniket is? Szerintem egy motormosást kérnék, nyissam az elejét? Aha, létszik. A neve veszélyes. És ez itt már, ahol most vagyunk, Memphis, ahol nem csak a várost ismerhetitek meg, hanem a rock and roll történetét. A 20. század második felében született meg ez a műfaj, ami blues, country és más műfajok keveredéséből jött létre. Az 50-es évek Amerikájában ez a műfaj nagyon hamar elterjedt a fiatalok körében, és ez a hely itt a Sun Studio, ami jelentősen befolyásolta ezt a műfajt. Sam Phillips alapította meg ezt a stúdiót, ahol olyan legendás előadók rögzítették dalaikat, mint Johnny Cash, Carl Perkins és Elvis Presley. Samnek az volt a víziója, hogy olyan tehetséges előadókat támogasson, akinek van egyedi stílusa. Elvis a Mississippi állambeli Tupelóban született, és 19 évesen jött ide, és ebben a stúdióban akart felvenni egy demót, ekkor találkozott Sammel. És Sam természetesen azonnal felismerte benne a tehetséget. Itt indult be neki a zenei karrierje, és több mint 30 filmben is szerepelt ezután. Amerika királyaként is emlegették, és most, hogy ezeket tudjátok, induljunk el a következő helyszínünkre, ahol nagyon sokat zenélt. És akkor mielőtt elindulunk, itt van 2 darab bakelit lemez, amin a híres tehetségek, illetve együtteseknek a felvételéről tanúskodik, mint például a U2, Ringo Starr, Elvis Presley, ugye, Johnny Cash, szóval vannak. When Willie comes round, you better run for cover, or he's gonna keep you up all night. He's gonna take you out and get you lit and call your brother. You're in a playground in a fight. He'll leave you knocked down, sitting crying for your mother. And when you're on the ground, he'll pick you up and say, have another boy. You better run for cover when Willie comes around. When Willie comes by, better hide your money. Sikerült leparkolnunk itt a Beale Streethez közel. Nagyon szerencsénk volt, mert egy helyet találtunk az utcán, amúgy meg parkolóházba lehetett volna még leállni, de azt képzeljétek el, hogy $30 kerül. Az rohadt drága. Igen, úgyhogy itt meg $1 szépen megállunk egy órára, viszont kicsivel tovább tartott, és szerencse is kellett hozzá, hogy találjunk helyet, de megvan, úgyhogy menjünk és járjuk körbe itt a Beale Street környékét. Igen, de nézzétek meg, ilyen villamosok járnak itt, szerintem ezek nagyon jól néznek ki. Nagyon ilyen régi hangulatot kölcsönöznek. Marha jó. Out in stormy weather, I might have the blues, but nothing ever stopped me from dusting off my shoes. You might think you'll see me falling to the ground, but I threw up my umbrella. És itt van a trollinak a megállója, tök jól néz ki ez is szerintem. Neked mi a véleményed? Nekem is nagyon tetszik. Kellemes hangulatú eddig a város. Látszik, hogy minden a zenéről szól. És egy kicsit olyan érzésem van, mint Miamiba, ugyanis brutál fűszag van, annyira, hogy már
én is egy kicsit kezdek tőle bekábulni, esküszöm, annyira, úristen, annyira tömény. És nézd meg, drágám, hogy itt vannak a csillagok az utcán, itt van például Tom Jones, előtted, a lábaid előtt hever, Mills Brothers, ők ilyen énekesek. Énekeseknek a csillagjai vannak. Na, megtaláltad a Tony Curtis-t? Igen, itt van mögöttem. És most olvastam utána, hogy ezek énekesek és színészek, akik itt ebben az Orpheum Színházban játszottak, vagy pedig előadtak valamit. Na és itt van a Beale Street, ami miatt ide jöttünk. Nézzük meg, hogy hogy néz ki. Sajnos itt a szobor körül tele vannak hajléktalanokkal. Hát ide vannak települve, de a király, az a király marad. Na gyere, hamupipőke! Felpattanunk? Itt is van egy tök hintó. Hol volt? San Antonio tele volt ilyenekkel. Naplementébe értünk ide, de kétségkívül este van marha jó hangulata, és ezek a fények, ezek a zenék, amik kiszűrődnek a különböző ilyen bárokból, az leírhatatlan. És ez jelenleg itt a Beale Street és a kis utcáskák, amik hozzá kapcsolódnak. Ez itt Memphisnek a híres zenei negyede. Ez a negyed egyébként inkább a bluesról és a soul típusú zenékről a híres, viszont Elvis Presley is innen Memphisből származott, és itt a környéken adott is elő különböző zeneszámokat, viszont ő inkább a rock and rollban és Viszont ő a rock and rollnak a királya volt. És pedig szerintem menjünk a következő helyszínünkre. Tudod, hogy mi az? A Graceland, gyerünk! Tired of talking, I put on a smile and let my alter ego out wherever I will go. The stains will always show. I'm trapped inside a fake reality. Bad days will never come for me. How can I be honest with myself? Azért, ahogy így sétálunk, azt el kell, hogy mondjam, hogy nem a legtisztább város, nem? Nem a legtisztább művészváros. Ez van, ezt így kell szeretni, így kell elfogadni, de egyébként nagyon jó. Igen, nagyon jó hangulata van a városnak, főleg itt ennek az utcának, amin végig sétáltunk. Oda érdemes elmenni. Szóval megérkeztünk most ide Gracelandbe, ami a királynak az otthona volt. Itt volt egy hatalmas nagy birtoka neki, itt tárolják a különböző emléktárgyait, a háza itt van bent, itt vannak a repülői, itt vannak az autói, mindent meg lehet nézni, és itt lehet leparkolni, ez itt egy hatalmas nagy parkoló, és olyan nagy ez a terület, képzeljétek el, hogy egy busszal visznek körbe téged, mi viszont most már későn jöttünk, úgyhogy erre nincs lehetőségünk. Amúgy, hogyha ilyenre szeretnétek benevezni, akkor $160 per fő, és az olcsóbb jegy az pedig $80 per fő a felnőtteknek. Időben úgy kell számolni, hogy 3-4 órát is igénybe vesz ez a rövidebb tárlatvezetés. Ott van a busz mögötte. Aha, ezzel lehet körbe menni. És addig bemegyünk ide a Welcome Centerbe, megnézzük azért, hogy is néz ez ki. Igen, és még mindig nagyon sokan vannak, annak ellenére, hogy már elvileg bezárt az épület. De a karácsonyi díszek már kint vannak. Szóval ez itt Graceland, ami Memphisnek az egyik legikonikusabb helyszíne. Nagyon sokan látogatják évente. Látjátok, hogy még mindig, annak ellenére, hogy zárva van, még mindig nagyon sokan tengenek, lengenek itt. Mi is ide jöttünk most, mi is tengünk-lengünk. És ezt itt Elvisnek a halála után alakították át múzeumnak, úgyhogy tárva nyitva van a nagy közönség előtt. Amúgy a király itt halt meg Memphisben. Ez egy érdekes történet, mert
gondja volt a szívével, meg ugye sokan tudták, hogy gyógyszereket szed, drogozik is, de viszont szívinfarktusba halt meg, mégpedig úgy, hogy egy nagyon méltatlan helyzetbe, ugyanis WC-re akart menni, és annyira erőlködött, hogy szívinfarktust kapott. Jó, azért én nagyon sajnálom, hogy nem tudtunk bemenni, hogy már ugye idáig eljöttünk, és ez nem jött össze, de van ilyen. Hát ja, fáj a szívem azért, mert azért itt neki az autóit megnézni, ami engem a legjobban érdekelt volna, meg úgy azt, ahol lakott, azt a házat, az fantasztikus lett volna. És azt ne felejtsük el, hogy most egy déli városban vagyunk, ahol jelen volt régen a rabszolgaság, és ezért ezek az afroamerikaiak közösségekbe tömörültek, összefogtak, és ez a mai napig látszik, hogy elég sokan vannak azért itt a városban, és a mai napig azért elég erős az összetartás. Amúgy nekünk kifejezetten nincsen bajunk velük, nem volt semmi ilyen, de azért tudjátok, hogy ők milyenek, azért így odaszólogatnak, hogy hé, mizu van, neked is ugye odaszólogattak, meg beszóltak nekünk, hogy mi van ikrek, mert ugyanolyan fölsőnk van, meg hát ilyenek, tudjátok, hogy milyenek. Nincs velük semmi gond, egyszerűen csak jókedvűek. Ők másképp élik a világot, más szemmel látják, mint mi. Szóval ez az, ami nekünk a mai napunkba belefért, így megállás közben Memphisből. Azokat néztük meg, ami minket érdekelt főleg, és reméljük, hogy azért ti is érdekesnek találtátok ezeket. Ez volt a mi texasi kalandunk. Rancsekkel, nagyvárosokkal és a NASA világával. Innen Chicagóba indulunk, mert onnan repülünk haza. Ez tehát az utolsó epizód ebből az utazásból, reméljük élveztétek velünk együtt Texas hangulatát, találkozunk a következő nagy kalandban, ha tetszett, iratkozzatok fel, nyomjatok meg a lájkot, sziasztok!